Hát köszönöm szépen. A Pilinszky ide vagy oda, sőt, tovább megyek. Pilinszky 100 ide vagy oda. Még egy írását beemeljük ide, de utána elszakadunk egy kicsit. Mert elég volt ennyi azért, tehát nagyon nehéz, nagyon nehéz. Nyilván én már tudom emészteni, tehát évek óta dolgozunk együtt, de azért, szóval nem könnyű. Nem könnyű. Ja, kell hozzá egy hangulat, meg kell egy olyan állapot, egy olyan lelki állapot, amikor különösen befogadó tud lenni az ember. Én úgy ítélem meg, hogy most ennyi elég lesz Pilinszkyből, mert péntek van. Na. De azért egy írása mindenképpen ide kívánkozik még. Egy nagyon izgalmas dolog következik. A férfi és nő örökös párharcáról, meg erről a sok mizériáról, ami érinti a két felet unosuntalan. Ezt próbálta meg ő valahogy tolba mondani. Szerintem sikerült is neki. A címe pedig az, hogy Trapéz és korlát. Ha jól emlékszem, 2016-ban vagy 7-ben jelent meg a Pilinszky lemezem, és annak ez a vers lett a címadó dala ennek a lemeznek, mert nagyon fontos írásról van szó. Hát örökös téma, férfi és nő, nő és férfi. Már unalmas, de hát visszatér, mert ezek vagyunk mi. Így hangzik. Sötéten hátat fordítasz, kisikló homlokodra, a csillagöves éjszakát kezem hiába fonja, nyakad köré ezüst pihék, szelíd pillé gyűlnek, bizalmasan belém tapadsz, nevetsz vadul megütlek. Sugárzó párkányon futunk, elgáncsolom a lábad, fölugrasz és szemembe kapsz, sebezhetetlen állat, elszűkül arcod, hátra buksz, vadul zuhanni kezdesz, az éjszaka trapézain röpülsz, tovább emelkedsz, a rebbenő való fölé. Kegyetlen néma torna, még csak nem is kiáltható, követlek szívdobogó. Merészen ellököm magam, megkaplak és ledoblak,
Felterülünk hálóiban a rengő csillagoknak. Most kényszerítlek, válaszolj, mióta tart e hajszó. Megalvad szememben az éj, ki kezdte és akarta. Mi lesz velem, mi lesz veled? Vigasztalan szeretlek. Ülünk az ég korlátain, mint elítélt fegyencek. Következik egy olyan dal, ami a Rákóczi időkig repít minket vissza. Van otthon egy nagyon érdekes gyűjteményes könyvem, nagyon szép és megkapó írásokkal van tel is telerakva. A címe azt hiszem az, hogy tehát Pálóczi Horváth Ádám gyűjtötte össze annak idején, és az a címe, hogy 5,5 száz énekek. Az egyik legszebb vallomás, amit valaha olvastam, és bátorkodtam megzenésíteni. Hát ez már inkább a harcok után egy bujkáló, barangoló, magányos katona lelkivilágát igyekszik feltérképezni. Így hangzik. Őszi harmat után, nagy hegyeknek hormán, folydogál a hideg szél. Zöld erdő harmatát, piros csizmám nyomán, húval lepi be a tél. Régi időm elmúlt, másképpen fordult, keserű innékem, e világon élnem, te tudod, én Istenem. Igazságom mindenem, igazságom mindenem, te tudod, én Istenem. Szerelmes barátim, régi jó pajtás, tőlem elpártoltanak. Fejenként mindenik, akik esmértenek, mostan megbocsássanak. Akiknek vétettem, ugyan megszenvedtem, szomorú a sorsom, messzire bújdosom, Isten vezérli dolgom.
a sorsom, hazámat itt hagyom. Isten vezérli dolgom. Jobb hát a darvokkal, vagy más madarakkal elbújdosnom messzire, hogy hírügyeimnek szava, ellenségim vasa, szegény fejemet ne érje. Uram, én azt kérem, utamban vezérem, te légy mencs mindenektől, te légy mencs mindenektől. Csillag jár, mely felül, szél zúg, felhő repül, arra vészem utamat. Ha minden el is marad, Isten el nem marad, reá bíztam magamat.